Tisztelt honfitársaim! Magyarok határon innen és túl! Az elmúlt percekben a himnusz alatt Magyarország szépséges tájai tárultak a szemünk elé. A fenséges Dunakanyar, a Badacsony bazaltorgonái, a Hortobágy, a kérészek tánca a Tiszán, a fodrozódó Balaton. Szabó Zoltán írja szerelmes földrajz című könyvében. Az ember a táj szülöttje is. Egy sajátos és másutt a világon fel nem található fénytörés gyermeke. Megindító vallomás egy írótól, akinek élete jelentős részét a szülőföldjétől távol kellett töltenie. Az ismerős táj épp úgy hozzánk tartozik, ahogy mi tartozunk ehhez a vidékhez. Ezek a hegyek, völgyek, síkságok és vizek mind itt voltak akár évmilliókkal ezelőtt. Menedéket adtak, táplálták az előttünk járókat, történelmünk szinterévé váltak. Az otthont jelentették szüleinknek, nagyszüleinknek, és az otthont jelentik nekünk is. A szülőföldet, az ismerőst. Ez a hazánk. Mosolyogva néz rám a Dunától a Tiszáig nyúló Róna képe. Lelkendezik Petőfi. Itthon vagyok. S ha néha lábamhoz térdepel egy-egy bokor, nevét is, virágát is tudom. Sóhajtja Radnóti Miklós. Véremmel rokonapatak, így a Kányádi Sándor. A világ olyan gyönyörű, hogy egyre nagyobb felelősség embernek lenni. Figyelmeztet Szabó Magda. Akár költői szóval mondjuk, akár hétköznapival, mindenképpen igaz. Nincs teljes, egészséges emberi élet a természet egészsége, teljessége nélkül. Mégis az emberiség az elmúlt évtizedekben, mintha elfeledte volna ezt. Lesz-e még ez a táj ugyanígy hazája az utánunk jövőknek? Ma már ez a kérdés. Holnap is ugyanolyan lesz a folyó, a virág, a puszta, a bokor, a hegyoldal, mint amilyennek most ismerjük. Meg tudjuk-e őrizni és továbbadni úgy, ahogy kaptuk? Lesz-e ugyanolyan színe, formája? Lesz-e ugyanolyan tápláló terménye és a terménynek ismerős íze? Vagy mi leszünk az a nemzedék, amely alig egyetlen emberöltő alatt elherdálja évezredes, évmilliós örökségét. A légkör közös, a vizeink egymásba folynak. A káros hatások útlevél nélkül közlekednek az egész földön. A Pannon táj sem mentes a változások következményeitől. Nálunk is kiszárad a patak, beéretlenül perzselődik meg a termés. Őshonos növények tűnnek el. A változás befolyásolja életünket, jövőnket. Miért nem vesszük észre, hogyha bajban van a természet, annak részeként bajban vagyunk mi is? Ha ragaszkodunk otthonunkhoz, ha ragaszkodunk hazánkhoz, miért ne ragaszkodnánk a minket körülvevő, a minket éltető természethez? Nekünk nem a természetet, hanem saját természetünket kell legyőznünk. Tisztelt honfitársaim! Fenséges Dunakanyar, fodrozódó Balaton, kanyargó Tisza. A teremtett világ. Mindannyiunk személyes felelőssége, hogy megőrizzük. Becsüljük meg a tájat, amit örököltünk. Őrizzük meg mindazt, amitől hazánk nekünk legszebb a világon. Miért ne lehetne ebben nemzeti közmegegyezés? Rajtunk múlik. Boldog új évet, Magyarország! Boldog új évet, magyarok!